Cselló koncerttel folytatódott az értékmentő napok, amely során a duó Red White dallamait hallhatta a közönség egy belsőségesebb helyszínen, a Budenzház bejáratának előterében pénteken. Plecser Ádám azt mondta, ezeknek a programoknak az a célja, hogy a kis közösségeket összekovácsolják. A cselló azért igazán izgalmas, és a lányok azért nagyon izgalmasak, mert valahol egy átmenetet fognak nekünk biztosítani a régi klasszikus zene és a mai modern zenek közt, és hogy megmutatják, hogy a mai modern zenéket is lehet úgy izgalmasan és érdekesen a közönségnek prezentálni, hogy ezt egy régi hangszerrel teszik meg, és ettől talán igazán kuriózum ez az egész, és maga ez a kis tér, ahol vagyunk, és a Budenzház, ez egy megint másik izgalmas dolog, hogy nincs is nyitva, úgyhogy mi külön kérésünkre nyitotta ki a múzeum. A cselló koncert előtt Lerner Zsolt alpolgármester kiemelte, az értékmentők egy lokálpatriotizmus támogató egyesület, amelynek számos zenés kezdeményezése volt. Ezúttal is népszerű fehérvári zenészek előadását hallhatták a vendégek. Egyre nagyobb, sőt, mi több, kifejezetten nagy tábora van már a Csengének és Eszternek, a két csellista hölgynek, és nyilván ők pedig a nem csak a klasszikus zenében, hanem a filmzenében, a kortár zenében is otthon vannak, nagyon népszerűek és nagyon jó, és üdítő őket ilyen szép környezetben, itt a Budenzház udvarában, illetve ilyen jó időben hallgatni. Az értékmentő napok programsorozata jövőben további kis koncertekkel folytatódik, illetve egy nagyobb koncertet is terveznek, amelynél fókuszban lesz egy monumentálisabb hangszer megszólaltatása.